Sziasztok, gyerekek! Hát nem fogjátok elhinni, hősökkel teli a világ. Akármerre nézek, mindenütt rengeteg hőst látok. Mi a hős definíciója? Olyan ember, aki az igazság érdekében túlerővel szemben harcol, és az életét áldozza is adott esetben, vagy nagy megpróbáltatást vállal. Lehetne más definíció is, de hát én most önkényesen így határoztam meg. Hogyha körbenézitek a környezeteteket, az embereket, akkor láthatjátok, hogy mindenki valami eszméletlen, hatalmas igyekezettel, heroikus erőfeszítéssel igyekszik a világot az ő elképzelésére és az ő vágyai szerint formálni. Ez így legyen, az úgy legyen, a Pisti ne a Sárit vegye el feleségül, miért válik el a Géza a Klánitól, miért ez lett a főnök, miért nem, miért ez a politikai párt van, azok vesztenek, ezek dögöljenek meg, ezek ilyen rosszak, azok ilyen rosszak. Tehát, mint hogy egy óriás, hatalmas vésővel igyekezne az egész világot a maga képére formálni, vagy a maga elképzelésére, és harcol a világ jelenlegi formája ellen, és igyekszik azt átalakítani. És mondhatnánk azt is, hogy hát milyen tiszteletre méltó dolog, hiszen az igazság érdekében, mert mindenki meg van győződve, hogy neki igaza van. Igen, ő az egyetlen, aki már 30 éve fél lábon áll, és a szobor az oszlop tetején, és mindenki körülötte bolond. Csak én vagyok normális, mindenki meggyőző. Csak nekem van igazam, mindenki más tévelyek. Ugye mindenki ebben a hitben van, és ebben a szent hitben és szent tévedésben küzd, hogy igen, mert így és úgy, és harcol, és bizony sokan majd belehalnak, majd belepusztulnak, vagy megnyomorodnak, vagy belefáradnak, de mindenki vívja a maga harcát, a maga hősi harcát. Ami szép dolog, hogy van kitartás az emberben, de hogy érdemes meggondolni azt, hogy a külvilág az túlerőben van, gyerekek. Az egyén az törvényszerűen csak veszíthet. Még nem volt ember, aki teljesen meg tudta változtatni az egész világot a saját képére. Jézus volt az egyetlen, aki ugye egymaga kiállt és egy hadsereget le tudott győzni, megöpték, és 2000 év múlva is még élnek a tanai, és tanulják az emberek, hogy az átlag ember a küzdelmével nem képes erre. A világ az mindig túlerőben van. És arról nem is beszélve, hogy ugye én ilyen irányba akarnám hajtani a világot, hogy erre menjen, és vannak mások, akiknek pontosan ellenkező az elképzelésük, az ő igazságuk, és ők is ugyanúgy hajtják, tehát az érdekek törvényszerűen ütköznek. Így azt lehet mondani, hogy a világ megváltoztatására törő igyekezet értelmetlen. Volt a régi időkben egy uralkodó, keleten, akinek születésétől fogva nagyon érzékeny volt a lába, a talpa. És mivel ő volt az uralkodó, kiadta a parancsot, hogy szőjenek rengeteg szőnyeget, és borítsák be az egész birodalmát szőnyeggel. És hát neki is álltak a takácsok, a szőnyegszövők fonni vagy szőni a rengeteg szőnyeget, és akkor az egyik bölcs odament hozzá, és azt mondta, hogy fenség, nem kéne esetleg megpróbálnunk azt, hogy egy
darab szőnyeget levágunk és a talpadra kötözzük, hiszen ugyanaz történik. Ugyanolyan kényelmes lesz a lábának, és a király a fejére csapott tényleg, és ugye a legenda szerint így találták fel a cipőt. Tehát sokkal jobban járunk, hogyha a világ megváltoztatása helyett önmagunkra fordítjuk a figyelmünket. Exotéria helyett ezotéria. Kifelé fordulás helyett befelé fordulás. Azt a nagy szobrát vésőt nem a túlerőben lévő világra irányítjuk, nem ővelük csatázunk és harcolunk, hanem önmagunkat igyekszünk átalakítani. Sokkal könnyebb, mert egyetlen egy valakiről van szó. És önmagamhoz én vagyok a legközelebb. Tehát én ismerem a legjobban magam, és én tudom a legjobban átalakítani önmagam. Sokkal értelmesebb, racionálisabb és logikusabb lépés. A világban, ha körülnéznek a természetben, a túlélés egyenlő az alkalmazkodással. Aki nem alakul át, az elvész. Gondoljátok végig, gyerekek, nem baj, ha valaki harcol, harcoljon, csak előbb-utóbb úgyis mindenki belepárad, és ugyanoda fogunk kiukadni, hogy mindenki, ha belepáradt a külvilággal folytatott harcba, akkor önmaga átalakítására fogja fordítani a figyelmét. De más kárán tanul az okos, ezért nyugodtan megtehetitek, hogy a mai naptól kezdve önmagatokat alakítjátok át. Sok sikert ehhez a nem könnyű munkához. Sziasztok!